Ha belegondolunk abba, hogy külföldi, nem Budapesten élő szakemberek is dolgoznak, távol az otthontól, ez még jobban megnöveli azokat a nehézségeket, amelyet ezeknek az alagútépítő és bányász embereknek át kell élni. Azt hiszem, hogy mozdul a fal, és úgy néz ki, hogy valóban egybe fog kidőlni. Ez az üvegszál megerősítésű műanyag rácsot látjuk ott, vagy hálót, amelyik a betonacél hálót pótolja. Vigyázzunk!